Nevelt már! Lánygyermek! És az, aki már férhez is adta a lányát, akkor önök már valamennyien tudják, hogy mit érez ilyenkor az atyai szív. Édesapa kicsin kis leánya, az ő második szerelme, az örök boldogsága. De ahogy a lány cseperedik, s férül, fordul, utána egyre több férfi feje megfordul. Az anyapának álmatlan éjszakát sorát hozza a gondolat, hogy az ő kis kincse után, ilyenkor, vajon, kikoslak? Hogyan is védhetnénk meg attól a sok akasztófára valótól? Ásunk talán vizes árkot, vagy elég lesz egy 2 méteres szöges drog? Minden esetre a kutyát elengedtük, a puskát élesre töltöttük, kapuról a szemünket le nem vettük. Az idő múlásával azonban az éberségünk csekkent, és az erék legényezt kihasználva lányunk szívét orvul elrabolta. De ez az életrendje, nem tehettünk másként, hullókönnyek köztért adtunk rájuk áldást. Drága gyermekek, legyetek nagyon-nagyon boldogok, atyai szívvel csak ennyit kívánhatok. Kedves vőlegényünk, mennyasszonyunk szíve ezt a percet nagyon régen várta, mikor ő lesz a te párod. Csókold meg a magad. Csókold meg a magad. Csókold meg a magad. Öleld már, hogy én öleld. Tisztelt mennyasszony, nászanyasszony, kedves vendégsereg! Ezen örömnapon vidámnak kell lennünk, szomorú dolgokról kár mostan beszélnünk. De bánat is vegyül az öröm közébe, mikor a ház díszét elviszik örökre. Más lesz ezután az otthon a néki, ahol a napjait fogja majd leélni. De mielőtt indulnánk e hosszú útra, szenteljünk néhány szót most a búcsúzóra. Kedves édesapám, szívembe bevéstem örökre nevedet, akármeddig élek, soha nem feledlek. Ne felejts el, te sem, szeress úgy, mint eddig, göröngyös utamat, te egyengesd mindig. Az életed fonala még hosszúra nyúljon, s a te csillagod soha le ne hulljon. Bánat és betegség messze elkerüljön, jó szíved lányodnak mindig csak örüljön. Hűpáromat is vedd be szeretetedbe, fogadj mindkettőnket áldott jó szívedbe. Most jöjj, s öleld meg mennyasszony lányodat, s engedd útjára, melyet a sors mutat. Kedves édesanyám, szemem rád emelem, hisz eddig életem neked köszönhetem. Neked köszönhetem, hogy a földön élek, s hogy fölneveltél, hálát adok néked. Isten rendelése, hogy tőled elváljak, választott férjemmel külön úton járjak. Habár te tőled másfelé haladok, mindig a te szerető leányod maradok. De mert el kell válni a szülői háztól, jöjj és ölej meg engem búcsúzásul. Kedves testvérem, hozzád fordulok, fájó szívvel immár tőled búcsúzom. Mivel ti már két szívet összetettetek, sok számos esztendőt örömmel töltsetek. Férjed mellett boldog legyen élted, ezt kívánja néked, szerető testvéred. Most pedig a barátnőket kérném szépen, hogy jöjjünk ide. Barátnőket jöjjünk ide, jó? Ennyi sok barátnő van? A liány... Nem a vőlegény barátnő van szó? Volt. Ugye lányom, ti is szeretnétek a mennyasszonyhoz szólni? Nem hallom? Igen? Akkor parancsolja. Látjátok ti is, mivé lett a világ? A millián kis asszonynak áll. Felfoghatatlan a dolog, hogy fejébe mi zajlott,
mikor a szép leány életnek így hátat fordított. Ugyanazzal ébred minden áldott reggel, ki éjszaka néha még horkolással is hergel. Váratunkba összejöttünk mi fiatal lánykák, hogy Liának megtartjuk a lánybúcsúját. Hatalmas bulit csaptunk neki, ahol a Csippennél fiút ugye lelkesen simogatta mindenki. Illő komolysággal Liát körbevettük, és az asszony életre igen, jól felkészítettük. Elmondjuk neki, hogy bársonyos kezére nagyon-nagyon vigyázzon. Mosóportól, mosószertől, az bíz, ki ne ázzon. Bízza inkább a házi munkát az urára, minket pedig sűrűn keressen a plázákba. Ezek után kívánunk néktek páros életet, páratlan szerelmet, és jövő ilyen tájra egy gyönyörű kisgyermeket. Köszönjük a barátokat! Utoljára pedig, akiket ismernek, rokonok, szomszédok, lányok és legények, szép vendég, koszorú, tisztelt gyülekezet, köszönjük, hogy jelenlétükkel megtisztelnek bennünket. Az Úr áldása lebegjen köztetek, és örökké boldog legyen az éltetek. Kedves szülők, íme eljött az óra, hogy kedves lányotok, kedves fiatok, itt áll búcsúszóra. Elrepülnek ők mindjárt, mint madár a fészkéről, a szülői karok kívöleléséből. Bár nem kis dolgot kértem, nem is kevesebbet, ezen családból a legkedvesebbet. Kit az ifjú vőlegény kíván feleségül venni, de mi szeretnénk azt remélni és hinni, hogy a kedves ifjú szereti őt hűen, és nem fogja elhagyni soha könnyelműen. Néktek pedig szülők, köszönjük, hogy fölneveltétek, köszönjük, hogy gondját viseltétek. Adjátok rá szülői áldásotokat, és engedjétek, hogy elkezdjük hosszú útunkat. Csókoljátok meg egymást! Szülei! Szülei! Egymás szülei! Egymás szülei! Egymás szülei! A szüle, egymás szülei! Én is megtankoltam benzinen az autót. Nekem is látod, de nem akartam. Egymás szülei! Mi keresztül? Jó, igaz? Kedves násznépen! Egy pár szót szeretnék szólni, így a beszéd végén. Most bemegyünk a terembe, sajnos az időjárás nem a kedvezett annyira, hogy kint tudjuk megtartani ezt a szertartást. Kérem Önöket, hogy menjünk be a terembe, aki helyet tud foglalni, az foglaljó helyet, a többieket pedig hátra kérem, hogy álljanak. A szertartás végén még lesz időnk, hogy csoportos fotózkodást csináljanak a fiatalok családokkal, Önökkel. Ezt a fotózkodást, ha itt lesétálunk a vízesésnél, a parton fogjuk megejteni. Józsa Tamás kollégánk majd segít.